Ha ránézel a szád körüli részre, és öregebbnek látszol, mint amennyinek érzed magad, akkor ezt a rövid videót mindenképp nézd meg. Amit kevesen tudnak a száj körüli bőrről, az az, hogy akár 30-40%-kal is vékonyabb lehet, mint az arc többi részén. Ez azt jelenti, hogy ezen a területen a kollagén sokkal gyorsabban bomlik le, vagyis a ráncok hamarabb jelennek meg, és gyorsabban mélyebbé is válnak. És itt még nincs vége. A száj környéke az arc egyik leginkább igénybe vett területe. Folyamatos mozgásban van. Beszélünk, eszünk, iszunk, mosolygunk. Ez az állandó terhelés napról napra tovább mélyíti a már kialakult ráncokat. Ezért van az, hogy a száj körüli öregedés gyakran hamarabb válik látványossá, mint az arc más részein. És sajnos van 2 hiba, amit szinte minden nő elkövet, amikor kezelni próbálja a száj körüli ráncokat. Az első a folyamatos hialuronsavas feltöltések. Igen, azonnal látványos, mert egyszerűen kitámasztja a bőrt és feltölti a ráncokat, de valójában nem épít vissza semmit abból a kollagén hálóból, ami idővel összeesett a száj körül. Sőt, ha újra és újra csak kívülről töltött fel, a bőr egyre kevésbé dolgozik saját maga, és idővel még inkább függővé válik a következő kezeléstől. A hatás pedig mindig ideiglenes. A ráncok visszatérnek, és a költségek újra és újra jelentkeznek. A második hiba az patikai vagy drogériás csodakrémekre hagyatkozni. Ezek többsége általános, az egész arcra tervezett formulával dolgozik, miközben a száj körüli bőr akár 30-40%-kal vékonyabb és teljesen másfajta támogatást igényelne, így ezek a krémek legfeljebb a felszínt hidratálják, ideig óráig feltöltik a bőrt, de a mélyebb, összeesett kollagén struktúrához valójában nem nyúlnak hozzá. Ráadásul a bőr természetes védőrétege miatt a hatóanyagok nagy része el sem jut oda, ahol valódi változást okozhatna. Én is végigpróbáltam ezeket, amíg rá nem jöttem valamire. Nem feltölteni kell a ráncot, hanem újra aktiválni a saját kollagéntermelést pontosan a szájzug területén. Mert amíg ezt nem éred el, a ráncok csak tovább mélyülnek, a bőr egyre jobban veszít a tartásából, és minden egyes mosoly ugyanazt a mintát erősíti tovább nap mint nap. Ezért kezdtem el használni az Everglow arany mikroinfúziós rendszert. Ultravékony, 24 karátos arany mikrotűi mikroszkopikus csatornákat hoznak létre a bőrben, amelyek beindítják a természetes regenerációt pontosan ott, ahol a marionett ráncok mélyülnek. Nem kívülről tölt, hanem belülről aktivizál. Az eredmény feszesebb állvonal, simább bőr és láthatóan enyhébb ráncok már néhány használat után. Nem injekció, nem szalonkezelés, nem havi több 10 000 forintos kezeléssorozat, 2 hetente mindössze 5 perc otthon. Ráadásul 90 napos pénzvisszafizetési garanciával érkezik, így kockázat nélkül kipróbálhatod. Ha elmúltál 40 és nem szeretnél évente 100 000-eket költeni töltésekre, miközben a bőröd valódi szerkezete nem változik, az Everglow lehet az a megoldás, ami végre a saját kollagén termelésedet indítja újra természetesen. Nézd meg most, amíg elérhető, meg most akár 70% kedvezménnyel is megrendelheted, de a készlet tényleg fogyóban van. Ha még látod ezt a hirdetést, valószínűleg maradt pár darab.